Ezt figyeld. Na gyere. Én vagyok Dennis a komisz. Na gyere. Hol vagy? Hallottam, hogy... Ez a tiéd. Ne! Mi van? Gyere, parintja harc. Mi van? Az anyád úristen. Mi van, buzi? Na gyere. Mi van? Gyere, gyere. Igen, kinyírtam a csajodat. Úgy, mász fel a fára, én meg kivágom. Mi van, buzi? Ha? Ha? Fenn vagy a fán? Igen? Fenn vagy még? Hol vagy? Ott vagy?